Sziasztok! Hát, ez is eljött, sokkal később, és egyáltalán nem egy ilyen, nem tudom, milyen magasztos videót tervezek, de átléptem az 1000 feliratkozót. Sokkal korábbra gondoltam, és igazából azt hittem, hogy eddigre kb. Már egy nullával több lesz. Fáj, tök őszintén fáj, viszont nemhogy nem csüggedek, hanem sokkal erősebb az elköteleződésem. Ezt a döntést meghoztam év elején, hogy igenis csinálom és dokumentálom az utamat. Kettő dolgot szeretnék igazából mondani. Az egyik, hogy nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogyha feliratkoztál és követed a videóimat. Kevin Kellynek van egy elmélete, a 1000 True Fans, majd fogok róla csinálni egy külön videót, meg a linkbe berakok, nem a linkbe, hanem a leírásba berakom ennek a linkjét, angolul el tudjátok olvasni. Igazából ez is egy tök durva szám, nem szabad viszonyítani, és szeretném minél jobban, hogy ez egy közösség legyen, és olyan dolgokról szóljon, ami inspirál, ahogy olyan dolgokat tanulni sikeres emberektől, esetekből, szituációkból, hogy szétbontjuk azt, hogy mit miért csináltak, mi a stratégiájuk, és ezt hogyan lehet a saját életünkbe beleépíteni, ugyanúgy, mind a szórakozás, a szívás minden részébe. És az egyik elköteleződésem, hogy még komolyabb gírt, még komolyabb kamerát fogok venni, és most megyek el érte, úgyhogy nagyon izgalmas. Nagyon sok videó van erről online, angolul, magyarul, igazából nincs egy review. És én biztos, hogy fogok erről csinálni úgy egy bemutatást, amikor már jó ideje használom, de elmondom azt, hogy miért döntöttem emellett, és ezt úgy mondom, hogy egyszer használtam az életemben, nem ezt a gépet, hanem egy másikat. Baromi sokáig agyaltam, és van Kevin Kellynek, hogy egy kis gondolatot belevigyek, és már mondtam, hogy a 1000 megvan, és a 1000 True Fans mellett egy másik gondolata az, hogy hogyan dönts el, hogy mivel foglalkozz, és mit csináljál, és van az a alaptézise, hogy három lépésben tudod megtenni. Az első az az, hogy próbáld az ötletedet eladni. Tehát figyú, ez van, ez csak csinálja más. Ez a én vlogom tekintetében azt tudom mondani, hogy nagyon más olyan típusú vlogot nem látok Magyarországon, ami lehet, hogy azt jelenti, hogy baromira nincs rá igény, de közeleg Amerikában ugye nagyon sokan ebben a vonalban vannak, csak ha azokat veszük, akik engem inspirálnak, Gary Vee, Casey Neistat, Tim Ferriss, sokan vannak. Tehát kvázi nem tudtam eladni az ötletemet, nem látok mást, aki csinálná. A második pedig, hogy próbáljam megölni az ötletemet. Miért ne csináljam? Nincs annyi követő, mint szeretném, nincs olyan engagement, nem tartok ott, ez nem az én vonalam, nem vagyok jó benne, és még jöhet a sok lebeszélés. És itt jön bele a harmadik, hogyha már nem tudtam másnak eladni, nem tudtam megölni, és fontosan visszajön, hogy igen, ezt érdemes csinálni, akkor ez az a dolog, amit kell csinálni. És így vagyok a vloggal is, és így voltam a GH5-tel is. Karácsony tájéken voltam nagyon közel, hogy megvegyem, de elhesegettem, és gondoltam, hogy mindenféle szponzoráció, vagy ilyesmit próbálok. Körbejártam, nem ment. És hallottam sokkal felkapottabb emberekről is, igazából egy nagyon respekt embert támogat a Panasonic, és az sem lokális szinten, hanem globálisan a nagykövető, pedig Máté Bence, aki világ természetfotós, és tök respekt csávó.
Szóval, hogy miért jött ez folyamatosan vissza, nem tudtam megölni, nem tudtam eltemetni. És éreztem folyamatosan azt, hogy a Canon M6, ami egy nagyon-nagyon jó kamera, a G7X-el szemben sokkal jobban ajánlom, hiszen bele lehet vezetni audio int, és sokkal jobb lesz, ahogy halljátok a hang. De a GH5. Egyrészt az objektíve az M6-nak, a Canonnak nem olyan jó, azt hiszem 3-5-től vagy 4-től indul a fényereje. Én meg a jobb objektívvel kezdtem, ez egy 12-60-as, ami 24-70 vagy 24-105-nek felel meg, és 2-8-tól indul. Ami azt jelenti, hogy nagyon sok fény jön be, és majd látni fogjátok a videóban, hogy a hátteret tök jól el lehet kenni. Igaz, ez csak a 12 mm-en van, ott onnantól kezdve már, hogyha mondjuk felmennék 18-25 vagy tovább, akkor már 3 és 4-ig megy fel a blendéje, de még az is baromi jó, hogy sokkal kivágottabb képeket fogok tudni csinálni, mint amit a Canon M6-tal. 1. 2. pedig a lassított felvételek. A Canonnal 2-es lassítást lehet csinálni, tehát ha mondjuk a 25p-be veszek fel, 50-re lehet menni, tehát fele olyan gyors lesz. A 4K engem annyira ebben nem érdekel, viszont HD, ahogy ugyanúgy ebbe fogok feltölteni tovább képeket, a HD az 180-as lassítást tud, tehát hogyha mondjuk 30p-vel veszek fel, az azt jelenti, hogy 5-öd olyan lass lesz, és HD-ban, gyönyörű felbontásban még mindig annyira várom, hogy ezt tudjam ezzel csinálni. Ugye egy iPhone-nal szórakozhat az ember, de az tök más kategória. A 4K annyiban érdekes, hogy ugye csinálom a villámkérdéseket, és ahogy most is setupolva van az M6, ugyanúgy fogom főkamerának használni a GH5-öt, és 4K-ba fogom a villámkérdéseket rögzíteni, nem is tudom, hogy mennyi majd külső vinyót kell vennem tárolásra, de ez azért lesz jó, mert ha egy olyan van, mert HD-ba töltöm fel, viszont fel tudok nagyítani kétszer vagy akár négyszeresre is, annélkül, hogy külön minőségromlást érnék el, úgyhogy brutál jó. Tehát effektek, lassítás, a 4K a villámkérdésekhez, és akkor beszélhetünk olyan, hogy amikor mondjuk használom egy Gorilla Poda, vagy majd lehet, hogy egy másik állványt fogok venni, mert amúgy ezt nagyon nem ajánlom. Van ebben egy belső optikai képstabilizátor, tehát az a pici szenzor, ami ebben a gépben van, rögzítve van, nevezzük rugóknak, de nyilván nem az, csak a egyszerű paraszti nyelven, ilyen kis cuccokhoz, és ahogy megyek, ezt ő optikailag stabilizálja mind a váz, és mind ez a minőségű objektív, úgyhogy az is biztos, hogy látszani fog a különbség. És éreztem ugye az ilyen bíróroknál, vagy például a villámkérdéseknél is, hogy a 4K kell, hogy technológiai limitálom magam. Én mindig azt szoktam mondani, hogy bármi döntés, hogy valamit megvegyen az ember, fájjon, és érezze, hogy nem csak azért, mert menő, hogy egy ilyen laptopja van, vagy gépe, vagy bármiről beszélünk, hanem valóban érezze, hogy a napi munkáját hátráltatja. Azért váltottam le a 13-as MacBookomat 15-ösre, mert baromi nehéz volt rajta editálni, és amúgy még a fő munkámhoz tartozó feladatokat és multitaskok, én nagyon szeretek 1000 Chrome tabot megnyitni, mellette prezentációt készítek, Excel-ezek, stb. Sok volt. Nem vitte úgy a gépet, amilyen gyorsan én akartam haladni, és amikor elég ideje szenvedtem, akkor váltottam, és ez az idő most jött el nekem a fényképezőgép kategóriába, és azért is fényképezőgépnek hívom, hiszen ez nem egy kamera, bár brutál videókamera. De ezzel el fogok kezdeni, és itt egy ígéretet is teszek magamnak, hogy újra pár fotót készíteni. Ugye régen hobbifotós voltam, és ezt is szeretném, ezt a hobbit újraéleszteni. Úgyhogy izgalmas időszak van, itt már kemény 4 számjegyről beszélünk. Legyen 5 számjegy, legyen 6, de ezzel a döntésemmel és elhatározásommal is, ami a legfontosabb, hogy nem a mennyiség számít, hanem a minőség, és nagyon remélem, hogy olyan emberekkel találkozhatok, olyanoknak gyárthatok tartalmakat, olyanokkal működhetek együtt, akikkel hasonló az értékrendünk, és remélem, hogy egyre több ilyen tartalom fog visszaköszönni, amiben ezt tudom bemutatni, úgyhogy ha eddig végignézted, nem csak ezt a videót, hanem akár mást is. Nagyon szépen köszönöm. Ha pedig most találkozunk, és ott van az a mosoly, akkor kérlek iratkozz fel, hogy pont ennek a kalandjairól ne maradj le. Köszi szépen, sziasztok!
Big premieres, welcome to